Sziasztok! A mai videóban ezt a szép lila sminket fogjuk elkészíteni, amolyan tavaszvárót. A Hudának a Nude palettáját fogom használni a szemsmink elkészítéséhez, hopp, kiesik. És az a terv, hogy egy ilyen nagyon lágy, tavaszias sminket fogok csinálni. Elsőnek a Teddy árnyalatból fogok egy nagyon picit ide a mélyítő vonalamra, illetve fölé, de csak így a külsővébe felvinni, mert ez lesz egy ilyen átmeneti szín. És ma nem akarok egy ilyen nagyon erőteljes sminket, hanem valami lágyat. Majd szerintem a 10 árnyalatot veszem fel egy picit, és elmélyítem ezt a külső részt. Ja, ezt folytatom a lace árnyalattal, amit ide fogok felvinni. A mozgó szemhéjam többi részére. Ugyanúgy mindent pufi ecsettel, mert finom, lágy sminket szeretnék. Itt szépen összemosom. És nyilván így most így eléggé egybeolvad a smink, tehát nem nagyon látszik, hogy többféle színt használtam, ezért még itt a külsővét el szeretném még egy picit mélyítgetni. Szerintem ezt a Panked árnyalattal fogom. Így. Aha. Ezt viszonylag koncentráltan felviszem, és majd elsatírozom. Kicsit egy ilyen félkör ívet írok le vele. Na, itt ennél a szememnél már egy nagyon picit előrébb ugrottam, és lényegében annyit csináltam, hogy a Love Bite árnyalattal elkezdtem azt a kis szélső részt picit építgetni. Ez egy ilyen, hát mondhatjuk lilának, sötét lilának. Látjátok? Ennyire. És ezt szépen így kifele satírozgatom. Összesatírozom a többi színet, de mindig egy ilyen, kicsit egy ilyen kis C betű irányba. A következő, amit csinálok, hogy a Bare árnyalattal ezt a belső szemzug részt egy kicsit így megnyitom, kivilágosítom. Csak így szépen ennyire így bele satírozgatom. Ez egy ilyen, hát nem fehér, egy ilyen nagyon világos bézs árnyalat. És egy nagyon picit ide felviszem, mintha egy ilyen élet adnék a sminknek. És ezt nem fogom így hagyni, hanem szépen az előző színnel, amit ide a mozgó szemhéjra felvittem, azzal össze fogom majd szépen dolgozni. Kicsit egy ilyen ombre hatás lesz így vele, és alulra most kivételesen nem ugyanazokat a színeket fogom használni, hanem nemes egyszerűséggel a Rave, nem jól mondtam ki a nevét, barna. Ez egy ilyen kis nem is tudom, csoki barna. Igazság szerint, ha látjátok, azért ezt a palettát már elég sokat használtam, és nem is egy mai darab, és így nagy átlagban, most azért vettem több Huda palettát, szerintem a Huda paletták kifejezetten az ilyen egyszerűbb alkalmi sminkekhez
tökéletesek, ahol nem ilyen atompontos minket szeretnél, hanem inkább csak is satírozgatni, árnyékolni akarunk. Szerintem ez így bőven elég és gyönyörű. Szempillasűrítést fogok csinálni. Egyébként szerintem nem is fogok tusst csinálni, hanem szintén a sötétbarna árnyalattal fogok rámenni alul felül a szempillasoromra. Keresek hozzá egy tiszta szemöldök ecsetet, és csak így besatírozgatok. Gyakorlatilag szinte láthatatlan, viszont segíteni fog abban, hogy egy nagyon picit így dúsabbnak tűnjön a szempilla sorunk. Viszont nem tudom mennyire szembetűnő, hogyha megnézitek ezt az oldalt, akkor ez egy picit ilyen telítettebbnek néz ki. Mondjuk azt hiányolom ebből a palettából, hogy gyakorlatilag ez a két barna árnyalat van, tehát én még egy sötétebb barnát azért ebbe a palettába beleraktam volna, mondjuk a krémes trutyi helyett. Illetve szerintem ehhez a sminkhez nagyon jól illene akár mondjuk egy barna tusvonal. Adjátok, lényegében csak egy nagyon picit így besűrítem a szempillasoromat vele. Összekötöm ugye a felső szempillasorommal, vagy a sminkkel. Nyilván ezt millióféleképpen lehet itt extrázni, tehát lehet akár valami csillogó, fényes szint rávinni, lehet tust, barnát, feketét. Ha valaki fekete tust használ, akkor ez nyilván egy sokkal intenzívebb végeredmény lesz. Pufi ecsettel tényleg csak így a széleit egy nagyon picit elfüstesítem. Viszont itt azért még úgy nem teljesen az igazi a satír, úgyhogy ugyanezzel az ecsettel szépen kicsit így a Szerintem én alul ki fogom barnával húzni a szememet, hogy nagyon picit még így jobban keretet adjak meg. És kb. Eddig nem akarom jobban lehúzni. Hogy nem ilyen kis kellemes legyen az egész. Gyorsan befejezem a sminkemet, dobok fel egy szempillaspirált, illetve egy műszempillát, meg egy kis highlightert az arcomra, és megmutatom nektek egy picit közelebbről a végeredményt. Nos, elkészültem, azért egy műszempillával sokkal jobb az egésznek az összhatása. Nyilván, hogyha valaki diszkrétebben szeretné, akkor bőven elég egy szempillaspirál, lehet akár cifrázni egy fekete tussal, akár kövekkel, ugyanúgy, mint ugye a hajamon, kicsit így, mondjuk így a szemöldök csontra, vagy a belső szemzugba pár kövecskét rakni. Ennyi lett volna a mai videó, köszönöm szépen, ha velem tartottál, legyen csodaszép napod, és ne felejtsd el, hogy iratkozz fel a csatornára. Sziasztok!